Szép jó estét kívánok! Önök az Erőnk forrását, a Történelmi Egyházak műsorát látják. Gyermekbemutatást tartottak a Trinity Baptista gyülekezet elmúlt vasárnapi Isten tiszteletén. Jelenleg csaknem 70 gyermek vallási nevelésével foglalkoznak a gyülekezetben. Ez is magyarázza, egyre jobban virágzik a közösségi és a hitélet. Zenével dicsőítik az Urat a Trinity Baptista gyülekezet Isten tiszteletein. A hétköznapokban pedig úgynevezett házi csoportokban találkoznak. A közösség csaknem 80%-a tagja valamelyik csoportnak, akik egy éven keresztül hetente találkoznak. Ezek az alkalmak lehetőséget adnak nekik arra, hogy elmélyítsék kapcsolatukat egymással és Istennel. Korábban egy forgórendszer volt, minden évben újraosztottuk a házi csoportokat, most nagyjából egy éve. Van az, hogy átértünk egy ilyen organikusabb modell, az azt jelenti, hogy önszerveződő házi csoportok alakulnak ki így a nyár folyamán. Nyilván ebben benne van az, hogy kivel milyen szorosabb kapcsolatban van, hogy az élethelyzete közelebb van egymáshoz, kisgyerekesek, gyerek nélküliek, idősebbek, fiatalabbak. Mindenki az élethelyzetnek megfelelően igyekszik olyan házi csoportot keresni vagy alakítani, ami beugyezi, hogy komfortosabban tudja megosztani magát az életét, illetve a hitét. És nyilván, aki meg mondjuk kezd nehezebben, segítünk az évad elején egy-egy házi csoportot csatlakozni. A közösség életében kiemelt szerepet kapnak a gyermekek is. A bibliai hagyományokat követve az újszülötteket bemutatják a templomban Isten színe előtt. Pavkó Tamás lelkipásztor szerint ezek az alkalmak mélységes hitbeli események és örömteli ünnepek a közösség számára. Ilyenkor a gyermekbemutatás alkalmával, amikor Isten figyelmébe és kegyelmébe ajánljuk a megszületett kisbabákat, ilyenkor az egész élet történetét imádságban az Úr elé hozzuk. Imádkozunk az életem minden kiemelkedő eseményéért. És természetesen a mennyben Isten figyelemmel kíséri ezeknek a gyermekeknek az életét, mert azért helyezte őket ilyen családba, hogy megismerjék őt később, és ezt igyekszünk támogatni a saját családjainkban, ahol folyamatosan beszélünk Istenről, Jézus életéről, tanítjuk a gyermekeinket a hit útjára, és ezt végezzük itt a gyülekezetben is. Jelenleg 3 korcsoportban 70 gyermekkel foglalkozunk, és minden vasárnap az Isten tisztelettel párhuzamosan, korosztályos foglalkozás keretében tanítjuk őket a saját meggyőződéseink és a saját megtapasztalásaink alapján arra, hogy amikor majd eljutnak odáig az életükben, akkor ők is Jézust kövessék, és őt vallják megváltójuknak és mesterüknek. A gyülekezet vasárnapi Isten tiszteletén a közösség egyik családjának 4. gyermekét, Mátét mutatták be, és imádkoztak életéért. Arra kérlek, Atyám, hogy adj bölcsességet nekünk az ő nevelésében, agyat, hogy úgy tudjuk megélni a veled való kapcsolatunkat, hogy ez vonzó legyen, a hazavágyom, hogy legyen egy olyan nap, olyan idő az életében, amikor téged válasz, megismer úgy, mint személyes megváltóját. A közösség felismerte, hogy szükségük van a gyógyulásra. Lelki életükről többféleképpen gondoskodnak. Az Isten tiszteletek alkalmával a lelki gondozó szolgálatot végzők imádkoznak a közösség tagjaiért, valamint többnapos elcsendesülésre is van alkalom. Mindemellett a klasszikus lelki beszélgetésekre is van lehetőség. Ezek rendszerességéről szintén önszerveződő módon gondoskodnak a közösségben, hogy a gyógyulás teljes folyamatában segíteni tudják egymást. Isten nem csak, hogy felismerteti ezeket a sebeket, nem csak rámutat arra, hogy vannak sebek ott az ember szívében mélyen, amik egészen mélyen el vannak rejtve, hanem ezeket a sebeket nem csak felszínre hozza, hanem elkezdi a gyógyító munkát vele, elkezd gyógyítani. És nagy csoda, amikor meglátjuk ennek a valóságát, hogy Jézus a kereszten azért halt meg, hogy elhordozza a mi sebeinket, a bűneinket. És nagy csoda, amikor tapasztaljuk ennek a valóságát, hogy ezáltal szabadulás tud történni, hogy ezáltal gyógyulás tud történni, egészen mélyen a szívbe, és ez nagy csoda a gyülekezetünkben most jelenleg, hogy látjuk ennek a gyümölcseit is, hogy amikor történetek születnek ebből, hogy valaki elmondja, hogy én meggyógyultam, hogy valami megváltozott az életemben. A Trinity Baptista gyülekezetben arra törekednek, hogy közösségben tudjanak élni egymással és Istennel.
Köszöntöm a stúdióban Pafkó Tamás lelkész urat, szép estét kívánok, köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Jó estét kívánok. Advent előttünk van. Vasárnap már az a csoda történik, hogy elkezdjük a várakozásnak az időszakát, amit 4 gyertyával is kiszoktunk fejezni, és ugye ebben a műsorban már hát több évtizedes szokás, legyen kedves, gyújtsa meg az első adventi gyertyánkat. Ezzel elkezdődik egy csoda az életünkben, pedig az a csoda, amikor már abban a hangulatban érkezünk, amikor egy gyermekre figyelünk, gyermek érkezésére. És miért mondom ezt, hogy egy gyermek érkezésére figyelünk? Olyan csodálatos volt látni az előző percekben, egy gyermek bemutatás volt önöknél. Hát milyen jó volt, hogy pont ott volt a stáb, és pont ezen az erre az alkalomra hívtak minket, mert hogy pontosan itt most bemutatták önök, mi meg pont elkezdjük a várakozást és a vágyakozást a gyermekre. Miért különleges ez az időszak? Azt gondolom, hogy amilyen nagy örömmel várakozik egy család a gyermeke születésére, pontosan ugyanilyen nagy várakozással van az atya irántunk, amikor teljes szívéből arra vágyik, hogy gyere haza gyermekem, hogy mindent megtett azért Jézus feláldozásával, hogy bennünket újra otthon láthasson. És amikor megtörténik egy emberben annak a csodája, hogy felismeri, hogy az életem tulajdonképpen reménytelen, hogy a hétköznapjaimnak a nehézségei azok valahogyan arra mutatnak, hogy egyedül vagyok, hogy nem jó így, ahogy működik az életem. Legyek akár anyagilag tehetős, legyek akár anyagilag szegényebb körülmények között élő, legyenek bár kifogástalan emberi kapcsolataim, vagy legyenek tönkrement emberi kapcsolataim. Amikor az ember szíve megsejti azt, hogy valahogy nem jó nekem, mert egyedül vagyok, és elkezdődik a szívében egy folyamat, ezt nevezzük megtérésnek, amikor odáig jut egy ember, hogy nem bírom így tovább az életemet. Vissza kell térnem az atyához, és megszületik az a vágy, hogy Uram, szeretném, hogy legyél az én Istenem. Hadd jöjjek haza. Na ezt a folyamatot és ezt a pillanatot nevezi a Biblia megtérésnek, aminek a másik oldala, amikor Isten új élettel ajándékoz meg bennünket, ezt pedig újjászületésnek nevezi a Biblia. Tehát amikor egy új élet megszületik, erre vágyakozik Isten, ami mennyei atyánk. Erre vár. És amikor ez megtörténik egy ember életében, hogy visszatér az atyához, az atya pedig újjá szüli, új élettel ajándékozza meg, na ez akkora öröm, mint egy kisgyermek születése. És akkor ennek kontextusában milyen érdekes, hogy meggyújtottuk ezt az első gyertyát. És hogy egyre több fény lesz, ahogy a világ világossága érkezik, aképpen fény gyúlhat a kereső ember lelkében. Aképpen gyakorlatilag, ahogy a fény apránként járja be majd a teret, úgy járhatja be az ember lelkét is? Pontosan. A Biblia olyannyira reális képet fest az ember élethelyzetéről, Isten nélkül, hogy azt jellemzően a sötétség képével mutatja be az ember számára. Amikor az ószövetségi proféciák beteljesülését látják az evangéliumok szerzői Jézus születésében, akkor rendszeresen Ézsaiás prófétának egy évszázadokkal korábban elhangzott gondolatára utalnak vissza, és ez pedig úgy hangzik, hogy a nép, amely sötétségben jár, vagy szó szerint sötétségben ül, nagy világosságot lát. A homály földjén élőkre világosság ragyog. Tehát a Biblia úgy illusztrálja az ember életét Isten nélkül, hogy ez homályos, érthetetlen, nagyjából céltalan, értelmetlen, olyan, mint sötétben tapogatózni. És amikor megérkezik a megváltó a földre, hogy a valósággal kiszabadítsa az embert ebből a reménytelenségből, az olyan, mint amikor felgyúlik a sötétségben a világosság. Minden láthatóvá válik, minden értelmet nyer, célt kap, és
távlatossá válik az ember élete. Az, hogy a világ világossága megtestesült, gyermeki formát öltött és közénk érkezett, annak mi az üzenet az Isten? Az Isten mit akar ezzel üzenni az egyszerű ember felé, kifejezetten a kereső ember felé? Azt, hogy veletek vagyok. Azt, hogy ismerem a fájdalmatokat, hogy tudom, hogy miben vagytok. Jézus földre érkezésének a nagyszerű fájdalmas és egyúttal nagyszerű előképe Izrael szabadulása az egyiptomi fogságból. És ott azt olvassuk a Bibliában, hogy Isten úgy nyilatkozik, hogy láttam az én népem nyomorúságát, megláttam az én népem nyomorúságát, mert ismerem fájdalmukat. Le is szállok, hogy kiszabadítsam őket erős kézzel és kinyújtott karral. És azt látjuk, hogy egy olyan nép, ami 400 évig rabszolga sorban senyvedett, egyszer csak szabaddá válik. Csodákat él át, száraz lábbal átkelnek a ketté nyílt Vöröstengeren, rabszolgákból szabadokká válnak, egy egészen új létezést tapasztalnak meg. Amikor Jézus testet ölt, jobban mondva, amikor Isten fia a názáreti Jézusban testet ölt, akkor ez a szabadulás ismétlődik meg egy sokkal nagyobb, az egész emberiségre kiterjedő formában. És ebben mindenki beletartozik. Isten azt akarja üzenni, hogy ismerem a ti fájdalmatokat. Tudom, hogy miben vagytok. Tudom, milyen hétköznap gyereket nevelni és elfáradni benne. Tudom, milyen bemenni a munkahelyre úgy, hogy görcsben van a gyomrod, mert ma is beszélni kell a főnökkel, vagy a kollégával, kolléginával. Tudom, milyen az, amikor valahogy minden összeomlik, és semmi sem jön össze. Ismerem az ő fájdalmukat. Erről szól a testetöltés. Igen, ha már a fájdalomnál vagyunk, ismerem a fájdalmukat. Ezt a mondatot, ezt az isteni kijelentést olyan nehezen fogadják be egyesek. És most mire utalok? Nemrég olvastam ezzel kapcsolatosan egy cikket, amiben arról értekezik a válaszadó, hogy hát hogyan ismerni, ő nincs velem. Ez az én fájdalom, ez az én gyötrelmem. Ez én. Ide nem tud bejönni az Isten. Mert hogy olyan nehéz elfogadni, hogy minden lélekhez odaér. Az emberi élet legtragikusabb illúziója itt a Földön az, hogy megy ez az élet nekünk egyedül is. Tulajdonképpen emiatt élünk át minden nyomorúságot itt a Földön. Mert valamikor, egyszer az ember úgy döntött, hogy nincs szükségem rád, Istenem. És Jézus nemes egyszerűséggel ezt a gondolatot, a bűnnek a gyökerét, hogy nincs rád szükségem, Istenem, ezt úgy jellemzi, mintha levágnánk a szőlőtőkéről a szőlővesszőt, és utána meg csodálkoznánk, hogy nem terem majd rajta ősszel szőlő. Hogy nincs mit leszüretelni. És az ember csodálkozik, hogy fájdalmas, nehéz, kilátástalan, reménytelen, és akkor nem is kell belegondolnunk az emberi életnek tényleg azokba a mélységeibe, a fájdalomnak, szörnyűségeknek, azokba a bugyraiba, amikben azért talán a legtöbbünknek nincs része, de a 7 milliárd emberből rettenetesen sokan élnek borzasztó fájdalmak és nyomorúság között. És amikor csodálkozunk azon, hogy miért van szenvedés, vagy akár fel is tesszük a kérdést részben jogosan, hogy de hát hol van Isten ilyenkor? Akkor ő azt mondja, hogy itt vagyok, mindig is itt voltam, most is itt vagyok, várlak benneteket haza, azért küldtem el a fiamat, értetek, hogy kiszabadítson ebből a halálra ítélt nyomorult világból, mert nem úgy teremtettelek meg benneteket, hogy ez nektek menjen egyedül is, hanem kapcsolatra teremtettelek benneteket. Ebben az időszakban hogy fér bele az öröm? Azt mondja, örüljetek, és mit mondom, örüljetek. Hát érkezik. Hát milyen van ennél csodásabb? Van ennél mélységesebb, ami örömre ad okot? Azt gondolom, hogy az ember életének a legnagyobb öröme az Istennel való találkozás.
Én 17 évesen éltem át ezt a találkozást. Nem keresztény háttérben nőttem fel, és mégis amikor találkoztam Istennel, az gyökeresen megváltoztatta az életemet. Mindenre kiterjedően. Nincsen nagyobb öröm annál, mint találkozni Istennel, átadni neki az életünket, és vele egy teljesen újat kezdeni. Hát adja Isten, hogy ebben az adventben minél többen éljék át ezt. Találják meg az Istenhez vezető utat, nem. Nyissák ki a szívüket, hogy Isten be tudjon lépni az életükbe. Köszönöm szépen, hogy elfogadta meghívásunkat. Én is köszönöm. Adásunk végéhez közeledve a heti igét, lelki tartalmat Szabad István gyülekezeti tagtolmácsolásában hallhatjuk. Mire Dávid harmadnapra embereivel együtt Ciklágba érkezett, az amálékiak betörtek a délvidékre, és Ciklágba földulták és fölperzselték Ciklágot. Fogságba vitték az ottani asszonyokat, nem öltek meg sem kicsint, sem nagyot, hanem elhajtották őket, és elmentek útjukra. Amikor Dávid embereivel együtt megérkezett a városba, látták, hogy azt fölperzselték, feleségeiket, fiaikat és leányaikat pedig fogságba hurcolták. Akkor elindult Dávid 600 emberével együtt. A rablók az egész vidéken elszíredve ettek, ittak és táncoltak, mert igen nagy volt a zsákmány. Dávid víradattól másnap estig vágta őket. Így mentett meg Dávid mindent, amit az amálékiak elvittek. Semmiük sem hiányzott a zsákmányból, sem kicsiny, sem nagy, sem fiúk, sem lányok, semmi, amit elvettek tőlük. Mindent visszaszerzett Dávid. Sámuel első könyvének 30. fejezetéből olvastunk, és Sámuel két könyve fantasztikus olvasmány. Mondhatjuk azt, hogy egy valódi kalandregény, sodró lendületű szöveg. Csak figyeljük meg azt, hogy mik történnek itt. Érezzük át az izgalmát ennek. Látunk egy felégetett várost. Képzeljük el az elrabolt nőket és a gyerekeket. Képzeljük el azt a már eleve elfáradt, kifáradt, kimerült sereget, akik erőltetett menetben indulnak a szeretteik után. Aztán utolsó erőfeszítésükből megvívják ezt a csatát, ezt a hosszú csatát, és aztán győzelmet aratnak, és szabadulást szereznek. Most fókuszáljunk egy kicsit arra, hogy mit érezhettek azok az elrabolt nők és gyerekek. Próbáljuk meg átérezni azt a letaglózó elkeseredettséget az elpusztult otthonuk felett. Próbáljuk meg átérezni azt a jeges iszonyatot attól, ami rájuk vár a jövőben. És próbáljuk meg átérezni, próbáljuk meg beleképzelni magunkat abba a makacs reménységbe és várakozásba, hogy Dávid, a felkent király eljön és megszabadítja őket. Isten igéjének a csodája, hogy az Ószövetség egyfajta előképként működik az Új Szövetség számára. Megjelenik benne előtte az, amit aztán az evangélium, amit Jézus személye teljesít ki. Ezért mondhatjuk azt, hogy ez a Dávidról szóló történet egy adventi történet. Máté evangéliumában így szól az angyal Józsefhez, Dávid fiához. Mária fiút fog szülni, te pedig majd Jézusnak nevezed, mert ő fogja megszabadítani népét bűneiből. Arra szeretnélek bátorítani téged, hogy ebben az adventben tudatosítsd azt magadban, hogy Jézus nem egy vendég. Jézus ne úgy várjuk, mint egy vendéget karácsonyra. Jézus azért jött, és azért jön, hogy megszabadítson téged a bűn, a halál, a kárhozat rabságából. Te vagy az az ember, aki után a felkent király elindul, mert szeret téged, mert fontos vagy neki, mert törődik veled. Éld át adventben azt a fellélegzést, azt a megrázó megkönnyebbülést, hogy Jézus eljött érted, visszaszerzett téged, szabaddá tett. Ezt a szabadítást pedig nem csak egyszer, hanem újra és újra átérheted.
csak kiált segítségért a királyhoz, hogy szabadítson meg, hogy állítson helyre, hogy gyógyítson meg abból, amiből most jelenleg éppen nem tudsz szabadulni, amivel régóta küzdesz már. Mert a bűntől ugyanúgy nem szabadíthatjuk meg magunkat, ahogy Dávid szerettei sem rázhatták le saját magukról az amálékiak láncait. A felkent király, a hős, az Úr Jézus Krisztus azonban képes rá, mert ő megszabadított, és meg is szabadít. Ámen. Eddig tartott mai adásunk, jövő héten ismét várjuk Önöket a képernyők elé. Tartsanak meg akkor is. Viszontlátásra!